Sziasztok! A mai videóban azt mutatom meg, hogy mi a teendő az édes krumplikkal, batátákkal, mikor azok már elkezdenek hajtást hozni. Többféle variációt fogok megmutatni, hogy mit is lehet tenni a hajtásokkal. Tehát ezt az édes krumplit már mutattam egy korábbi videómban, 6 hetet tettem vízbe, és ilyen szép hajtásokat hozott. Ezeket már korábban le kellett volna szednem róla, de sajnos nem volt időm videót készíteni, itt eléggé megnyúltak, de semmi gond, tehát ez még teljesen menthető. A hajtásokat óvatosan leválasztom úgy, hogy a batátákból kinőtt gyökérzet ne törjön le. A hajtásokat igyekszem úgy leszedni, hogy azokon legyen egy kis gyökér, de semmi gond, hogyha nem sikerül. A hajtásokat akkor szedem le, amikor már 10-15 centis magasságot elérték, illetve rendelkeznek 5 vagy 6 darab levéllel. Tehát ezeket a hajtásokat vízbe teszem, a hajtásokat lehetne közvetlenül szabad földbe is tenni, de ezt május hónap közepénél korábban nem ajánlom, most pedig még április van. A batátát, amiről a hajtást leszedtem, visszateszem a vízbe, hogy további hajtásokat hozzon, tehát még hozhat akár egy hónapig is 10-20 hajtást újra. 2-3 hét alatt már nagyon szép gyökerek lettek a hajtásokon. Itt a másik üvegben, ami van, ezt pedig egy másik édes krumpliról szedtem le. Egy palánta nevelő tálcába komposztot vagy palántaföldet teszek. Erre a célra tökéletesek azok a műanyag tálcák, amelyekben zöldséget, húsfélét árulnak a boltokban, kiukasztva az aljukat, tökéletes az ilyen célra. A földet letömörítem, majd egyesével beleteszem a hajtásokat. Sokkal jobb, ha palántát nevelünk és úgy tesszük szabad földbe. Egy erősebb növényünk lesz, főleg, hogy a nagy nyári meleg, könnyebb így édes krumplit nevelni. A hajtásokat úgy teszem földbe, hogy az alsó levél legyen a föld felszíne felett, a gyökeret pedig kicsit visszavágom, mert túl hosszú ahhoz, hogy elpalántáljam. Tehát ezeket már korábban le kellett volna tördelnem, hogy ne legyen ilyen hosszú. 4 batátából nevelek palántákat. Lila húsú, fehér húsú és sárga húsú, de a sárga húsúból is van 2 fajta, egy ducibb meg egy hosszúkásabb fajta. Mind nagyon szépen hozza a hajtásokat, viszont az a ducibb sárga húsú fajta, amit boltokban lehet kapni, az nagyon lassan és alig hoz hajtás azokhoz képest, amit termelőtől vásároltam, vagy saját termésből tettem el. Megöntözem, és a palántáimat meleg, napos helyre helyezem. Itt az az édes burgonya látható, amelyről az előbb leszettem a hajtásokat, közben eltelt 2 hét, és újabb szép hajtásokat hozott. Ezeket leszedem, és vagy vízbe teszem, vagy pedig földbe. Hatalmas gyökere lett, és nagyon szép hajtások vannak rajta. A hajtásokat leszedem, és a batátát visszateszem az üvegbe, mert erről még mindig tudok majd hajtást leszedni. Az egészben hagyott batáta sokkal gyorsabban hoz hajtást a félbevágott társához képest, teljesen mindegy, hogy földben vagy vízben van. Gyökér nélküli hajtásokat egy üvegbe teszem, amiben víz van, de csak annyi víz van benne, hogy eléri a növények alsó részét. Most megmutatom, milyen a jó méretű hajtás, amit le kell szedni. Tehát ez itt nagyon szép méretű, megvan rajta az elegendő levélzet, és a hossza is megfelelő. Ez a másik, ez nagyon picik, ez véletlenül tört le. Ezt is lehet földbe tenni, vízbe, hogy gyökeret eresszen, de igazából ez még nem az ideális méret. Ott a hajtásokat, amelyeket sikerült a gyökérrel leszednem, azokat beleteszem abba a tálcába, amelyben már tettem 2 héttel korábban növényeket. A palánták nagyon szépek már, és most teszek hozzájuk továbbiakat, és itt lesznek ebben egészen május közepéig. Egy másik palánta nevelési módszert is megmutatok most. Palánta nevelő tálcába komposztot vagy palántaföldet teszek, melyet lesimítok és letömörítek, majd ebbe fognak belekerülni a hajtások. A másik lehetőség, amit lehet tenni a leszedett hajtásokkal, azt is most mindjárt megmutatom. Ez egy másfajta batáta, és a tetején hozta a hajtásokat. A hajtásokat leszedem, az édes krumplit pedig visszateszem az üvegbe, hogy további hajtásokat hozzon. Az édes krumpli hajtásokat földbe teszem úgy, hogy egészen az első levélig földfedje a szárat. A hosszúra nyúlt hajtásokat kettévágom. Igazából az a célom, hogy az alsó erős palánta megmaradjon, de általában a felső is leszokott gyökerezni, a felső részt. Mivel nekem már áprilisban palántáim lettek, viszont csak májusban fogom őket kiültetni, így nem viszem túlzásba az öntözést, hagyom, hogy a föld néha egy nagyon picit megszáradjon, így ezzel kicsit visszafogom őket a fejlődésben, és semmi bajuk nem lesz egészen a kiültetésig. Ezzel a módszerrel házilag lehet jól palántát nevelni, természetesen nem így készül, mikor valaki nagy mennyiségben állít elő palántákat. A palántatálcákat meleg napos helyre teszem, és nagyon fontos a rendszeres öntözés. 2 hét múlva így néznek ki a palánták,
Sokkal szebbek és erőteljesebbek azok, amiket nem vágtam félbe, illetve azok is, amelyeknek az alsó része került a talajba. Amúgy ezek is szépen legyökeresedtek, tehát ezekből is palánták lesznek, de nem néznek most úgy kinézetre olyan ki jól, mint a többiek. Köszönöm, hogy velem tartottál, majd folytatom, hogy későbbiekben mi a teendő.